Az előválasztás harjába értünk, és a 2022-es parlamenti választás sincs fényi távolságra. Jegyre sűrűbben lehet kortes beszédeket, vagy szimplán a lakosságot, a választópolgárokat megszólító utcai fórumokkal találkozni. Ilyen rendezvény volt nemrég Gazdagréten is, ahol az ellenzéki összefogás egyik országgyűlési képviselőjelöltje, Orosz Anna hívta egy délutáni beszélgetésre az itt lakókat. Kedvetünk a polgármesterének szívéhez közel áll Gazdagrét, hiszen itt született, itt járt óvodába, iskolába, mielőtt Lágymányost választotta volna a jelenlegi lakóhelyéből. Ez a fajta kötődés azóta sem veszett el, mint mondta, így eléggé képben van a helyiek problémáival, kéréseivel, és igyekszik ezt alpolgármesterként jelenleg is képviselni az önkormányzaton belül. Gazdagrét és Új-Buda egészének azonban erős parlamenten belüli képviseletre van szüksége ahhoz, hogy ne hátrányból indulhassanak, pusztán azért, mert az ellenzéki összefogás többsége által irányított a kerület. Célkitűzéseinek legfontosabb elemeit három dologban foglalta össze. Nem hagyja, hogy a kormány politikai okokból kifossza az önkormányzatokat. Kiáll a zöld területeink megóvása, a közlekedési, oktatási és egészségügyi infrastruktúra fejlesztése mellett, valamint eléri, hogy a stratégiai beruházásokba érdemi beleszólása legyen az újbudaiaknak. Az utcafórum jó hangulatban és minden korosztályt képviselve zajlott. A feltett kérdésekre tiszteletreméltó őszintességgel válaszolt a Momentum egyik vezető politikusaként és alpolgármesterként is. Nem tagadta azokat a problémákat sem, amiben még további teendők vannak az ellenzéki összefogáson belül is, és a válasz alapján inkább az előremutatás, a megoldáskeresés volt a jellemző, nem a másokra mutogatás, a folytonos mentegetőzés. A lokálpatrióta is kihasználta az alkalmat, és a rendezvény előtt pár rövid kérdést intézett Orosz Annához, aki készségesen válaszolt, maximálisan konstruktív volt a párbeszédben, ezt ezúton is köszönöm neki. Köszöntöm Új-Buda lakóit, köszöntöm a lokálpatrióta olvasóit. Megint illusztris vendégünk van, Gazdagréten, ugye itt lakom, nekem ez szívem csücske. Orosz Annát nem kell nagyon bemutatni, részben, mert ugye a Momentumnak az egyik vezetője, másrészt pedig az előválasztáson az egyik induló a kettőből, Gyénemet Erzsébet mellett. Jó napot kívánok! És hát olyasmiről szeretnék kérdezni, amire az itt lakók is nagyon kíváncsiak. Kezdjük is a legfontosabb kérdéssel. Miért Orosz Anna? Tehát a közös alapprogramot, aki gondolta, elolvasta, aki nem, de nem is az a lényeg, hogy mi az, ami ugyanaz, mert akkor hogy döntöm el? Mitől Orosz Anna? Hát először is köszönöm, hogy megköszönöm a meghívást, és hát másodszor akarunk Ez így igaz. Két-három héten belül. Anna Gazdagréti, csak ezt mondom, te Gazdagréti születésű, tehát azért meg ilyesül. Gazdagréten születtem, most már nem Gazdagréten élek, hanem Lágymányos, mert picit beljebb költöztem a kerületen belül, de itt születtem, ide jártam egyébként Bölcsödébe, Óvodában, Csikóhegyek utcában, és egy nem csak a szomszédok helyett is már a környéket, hanem teljesen itt nőttem föl. Ismered a problémáinkat is akkor. És nyilván most meg már a munkám miatt, ugye alpolgármesterként, meg képviselőként, illetve hát lakik itt számos barátom és ismerősöm, elég sokat járok erre. És sokat is beszélünk egyébként az önkormányzatban Gazdagrétről, mert ez az egyik olyan városrész, amiről nekem az a tapasztalatom, hogy egy nagyon aktív, meg összetartó város. Ez egy város a városban. Közélet, igen, és beszélgetnek az emberek arról, hogy mik a problémák, mik az újdonságok, mikor javul már meg végre a WC a téren, stb. De holnap jelentem... Nem tudom, látszik el, hogy itt van valami. Ott van Bedő Dávid, itt a kamera mutatja. Igen. Majd fogjuk kérdezni a nyilvános WC-ről. Igen, de holnap. Biztos kinyit van? Nekünk esküdtet rá a fővárosi kinyit. Hölgyeim is, holnap próbát tartunk, jövünk a nyilvános WC-hez. Igen, úgyhogy... Ugye ez egy olyan sarkalatos probléma lett itt, hogy egyszerűen az emberek már csak ezzel foglalkoztak szinte. Igen. De szóval mi az, amitől Anna más? Mi az, ami a programodban más? Én azért kezdtem azzal, hogy itt születtem, és itt nőttem föl, és itt élek, itt dolgozom, mert szerintem ez egy nagyon fontos jellemzője egy olyan embernek, aki képviselni szeretné. Ez így van. És persze, hogy beszélünk arról, hogy az országgyűlés távol van, meg a parlament az nagyon más, mint az önkormányzat, de hogy én azért azt gondolom, hogy a parlamentben olyan törvényeket és jogszabályokat hoznak, amik az emberek mindennapjait befolyásolják, akár itt a szövétel, akár egész minden. És ezért azt gondolom, hogy az én egyik nagyon nagy előnyöm, hogy ismerem a problémákat, hogy ezekkel dolgozom, és mint magánember is itt élem a mindennapjaimat, és látom, hogy milyen irányba is kéne fejleszteni.
hogy azt azért mondjuk ki, aki esetleg nem tudná, ne tagadjuk, ez nem titok, hogy Gyengyelet Erzsébet nem úgy tudani. Ő nem új Budál, akik ismereteim szerint, úgy tudom a 17-ben, de lehet, hogy rossz az infom, illetve nem is új budai születésű ismereteim szerint. Tehát azért jön ez a mondat itt, hogy ki az, aki helyi. Igen, de ettől függetlenül, hogy egyébként Gyengyelet Erzsébetet egy nagyon jó magyarodnak tartom, és hadd egy kis öndicséretet hadd engedjek meg magamnak az ellenzék irányába. Szerintem ez egy nagyon fontos eredménye az ellenzéknek, hogy előállászett a 18-26-ig, ahol lehet ugye miniszterelnök jelöltet választani, és lehet egy parlamenti képviselőt, tehát egyéni képviselőjelöltek közül választani, és én biztos vagyok ebben, hogy abban, hogy bármelyikünk is kerülök vétesen, az egy jobb, sokkal jobb képviselőletet foglalni a Budának, mint amit Hát Új Buda azért azt tudjuk, hogy az elmúlt 30 évet nézzük, hogy az inkább baloldali volt hosszú időn keresztül. Tehát, én ezt így nem mondanám, szerintem hát Új Buda... Az időszakot nézve többet volt baloldali vezetése, mint jobb. Hát igen, de vegyesen volt a polgármesterek is jobb, mint baloldali, a országgyűlési képviselők is, úgyhogy én ezt egy ilyen polgári progresszív kerületnek érzem így most, hogyha így nagyon gyorsan címkéznem kell. Úgyhogy nem olyan egyszerűen bekategorizálható. Az biztos, hogy 2019-ben az ellenzék első képviselőt. Említette az előválasztást, ezt a kérdésem lehet, azt gondolom, megkerülni, mert hogy nagyon sokan földobták, panaszkodtak, és most hogy mondjam, néztem, baloldali helyeken is panaszkodtak, hogy nem nagyon értettek az emberek egyet ezzel, hogy le lehet szűkítve ez az előválasztás. Nincsenek veszélye, hogy valahol még semmi választjuk, csak mondjuk kettőből lehetett volna hatból is. Hát az igazság, hogy lehetne több, de ahhoz több forduló kellene az előválasztáson. Erre meg egyszerűen nincsen erőforrása az ellenzéknek. Ugye ezt most mind saját erőforrásból szervezik meg, és ha több jelent van, akkor gyakorlatilag ugyanaz a helyzet az, mint a rendes választáson, hogy ellentétben azzal, ami 2015 volt, ugye általában az esélytelenebb jelöltek kiszorítanak az esélyesebbek javára, és alakultak ilyen alkalmi pártok jelöltek között, az ugyanúgy nem tud megvalósulni egy egyfordulós előválasztás, valamint egy egyfordulós választási rendszerben. És egyébként az egyik legfontosabb programpontja az ellenzéki választási rendszer arányos és igazságosság politikát. Nagyon fontos kérdés itt Új Budán, hogy a környezetvédelem, túlépítés, zöldek vagytok. Hadd kérdezzek rá egy nagyon konkrét dologra, mert ebben nem egyértelmű az állásfoglalás, például a 6 miniszterelnök jelölt részéről sem, és ez a Hamzsabjegyiségben. Orosz Anna, vagy a Momentum, vagy Orosz Anna, mit képviseltek ebbe az ügybe, hiszen most legutóbb a polgármester is nyilatkozott, sőt, Bakony Zito is nyilatkozott, és azért az mondjuk ki, kicsit megengedő. Tehát ők azt mondták, hogy elfogadják ezt a Vitézi Dávid féle változatot, csak majd az Zito felügyel arra, hogy a másik oldalon majd ültessünk fákat. De ez nem nagyon szimpatikus itt a Új Budaiban. Te mit képviselsz ebbe az ügybe? Én is sok helyivel, civillel beszélgettem, civil szervezettel, akik a Hamzsabjegyiségtelen ügyét képviselik, és én azt látom, hogy ez egy borzasztó megbeszélés, mert egyszerűen az egyetemes célt is szolgál ez a fejlesztés, hogy a fővárosi közösségét fejlesszük, ami akár Dolcsán-Csongor is előkészítettük a számára. Ugyanakkor túl nagy elvetítettük. Egyszerűen túl sokkal lesz kivágva, túl hosszú ideig lesz felfordulása, ami a sétány, túl hosszú ideig lesz a sétány mentén olyan felfordulás, ami hát nagyon nehéz teszi majd az ott létet, az ott lakók számára, és hiába egy külön, bocsánat, ez a fórumos felvételnek a belejárója. Szóval, hogy hiába jár egy csomó előnyös fejlesztés egyébként együtt a fejlesztéssel, a pályabővítéssel, nyilvánvalóan a költségek másfajnál is szükségesek. Úgyhogy én azt tudom ígérni, hogy a parlamentbe kerülök, és a kormányra kerülünk, akkor ugye azt a szerződést, ami jelenleg titkos, nem ismerjük a tartalmát, azt betűről-betűre fogjuk átnézni. És újra kell tárgyalni. És át kell tárgyalni, hogy mi az, amit az ügyben változtatni lehet, meg kell nézni az alternatívákat, hogy nem lettek eléggé feltétlenül az alternatívák, ugye a vénünk felmerült, hogy oda kéne, de hogy annak még nincsen előkészítése, én úgy gondolom, hogy ezeket igen, nem biztos, hogy ez erőbeles, mert már a Dávid is azt nyilatkozta, mármint a Vitézi Dávid is azt nyilatkozta a saját Facebook oldalán, hogy szeressük a teherszállítást. Tehát ő már kifejezetten elismeri, hogy itt a kínai járók teherszállítása miatt van a harmadik megyen.
és nem is annyira az elővárosi közlekedés miatt. És ez az egyik, ami miatt egyre jobban háborognak a környéken élők, mert az még egy dolog. Mert ugye aki ott van, az láthatta a személyvonat, mit jelent rezgésbe, hangban egy évben, de nézzünk meg egy tehervonatot. Igen, én ezzel teljesen egyetértek itt a lakókkal, tehát hogy a felszállítás nem a belvárosban, mert ez a belváros kéne megoldani, tehát ez egyetlen elfogadható, nem is tudom, ok azért, hogy itt egyáltalán elgondolkodjunk az ott, hogy megépüljön, vagy kibűvüljön a kutatája, az az, hogy a belvárosi közlekedést fejlesztjük. Tehát akkor számíthatnak általános a Bégi útnál, te tárgyalóasztalhoz ülsz velük, a civilekkel ott tárgyalóasztalhoz ülsz, és megpróbálod őket képviselni a parlamentben is, hogy ez lehetőség szerint ne a sétány kiirtásával járjon együtt. Mert ugye ez az alapcél, hogy ne tűnjön el az, ami ott van, mert ez 50 éve van ott, 50 év alatt vált olyan, amiatt.